Hát idén 2024-ben a harmadik Várfesztiválra került sor. Leginkább a fiatalokat próbáltuk meg célozni, de kapott olyan programot is a rendezvényünk, ami a középkornak jobban megfelel, valamint olyan előadások is voltak, amik egyaránt a fiatalokat és a felnőtteket is szerintem ugyanúgy leköti és ugyanolyan fontos, hogy meghallgassák. A rendezvényünk pénteken kezdődött, pénteken 5 órától volt az ünnepélyes megnyitó, díszesített a megnyitót az 5. Citera Műhely Munka gála előadása. A köszöntő beszédeket követően megnyitottuk a kézművesvásárt a vár udvarban. Nagyon örvendtünk, mert idén nagyon sok jelentkező volt, sokkal többen jelentkeztek kézművesek, mint az előző években. És 6 órától az Alter Ego színjátszó csoport mutatta be az előadását. Őrület! Ez bolond! Én esküszöm, hogy kicsinálom, ezt mind Walter csinálta! Még a májat sem igaz. Még a
Pénteken főfénypontunk a Tárkányművek koncertje. Nagyon szép előadást, szép zenét hoztak el hozzánk. Nem tudom, hol rontottam el, ami vagyok, meg nem felel, ami vagyok, meg nem felel, kifosztottál végleg. Arcomba az arcod véstel, homlokomon repedések, homlokomon repedések, bennem madár fészel. Csiririp, csip, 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 apa csirkaincsi, hát az én kis szívem érted, hogy te fájra, amíg élek. Csiririp, csip, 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 apa csirkaincsi, hát az én kis szívem érted, hogy te fájra, amíg élek. Csiririp, csip, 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 apa csirkaincsi, hát ez a hús ének érted, hogy te fájra, amíg élek. A gyerekfoglalkozás az állandó, tehát folyamatosan zajlott egy jurtában, ahol nevezelés és kerámia festésre került sor. Nagyon sok jelentkező volt, egy-egy adott ponton ugye láttam, hogy a jurta előtt sorban állnak a gyerkőcök, akkor besegített a vizitkovásznál, és nagyon szép kifestősökkel, valamint ilyen óriás puzzle-ekkel, amit az udvaron voltak elhelyezve. Folyamatosan az a kis hely a várfalon belül az folyamatosan pezsgett a gyerkőcöktől. Egy szervezett vezetés a templomban, valamint a templom bástyáiban a Fekete Levente unitárius lelkész vezetésével. A vezetett templom látogatást követte egy kis rövid orgonakoncert. Hollandiából is érkezett egy orgona művésznő, és egy nagyon szép előadást hallgatottak az emberek. Egy órától Marci Csaba repülőgép modellező előadását láthatták. Egy nagyon érdekes előadás volt ez, úgy gondolom, mert ez volt az előadás, ami úgy megfogta a gyerkőcöket is, mint a felnőtteket. Olyan modelleket hozott el, ami közel 3 méter nagyságú, és hát több versenyt is nyert, aranyfokozatokat és minősítéseket írt el a modellező Marci Csaba. És a motor eléri a 22 000-es fordulatot percenként. Tehát olyan sikoltó hangja, hogy 400 méter magasból is hallatszik. Hát nekem mondom, az erősségem az volt, hogy amivel mindig nyertem, hogy nagyon magasba fel tudtam küldeni. 400 méteren egy 1 méteres modell egy akkora, mint egy borsó szem. Most azt a borsó szemet kell vezetni, bármilyen szemüveggel lehet az embernek, úgyis csak borsó szem. És azt emlékezetből kell vezetni, benned meg kell kapni a terméket, mert mivel nagy a területi terhelés, ezek nem lassú repülők, ezek elég gyorsan merülnek. Ha nem kap olyan meleg áramlatot terméket, amiben például a gólyák repülnek. Onnan lehet tudni, a góly egyet se csap a szárnyából, mikor köröznek. Na ott ilyen meleg levegő van. Na ezeket vadásszuk mi, ezeket a meleg levegőket. Aki ismeri a meteorológiai jelenségeket, ez könnyen megfogja. Mert észreveszi, a modell jelezi.
modell, egyet billen, és azt én tudom, hogy viselkedik másképp a normális repülésben, egyet billen, tudom, hogy termik, abba kezdek gyorsan körülni. Látjuk a gyönyörű helyezéseket, ugye 3-szoros Európa-bajnok vagy, és az idén bronz világbajnokot. Igen. Ezek mind működő képes versenymodellek, nem kiszek. Tehát rádióirányítású. Rádióirányítású versenymodellek. Mindezek. Házigyárt, már ebben lézervágás semennyi nincs, de most már lézervágással vágják ki a bordákot. Én kézzel csinálom, én még hagyományosan úgy csinálom, ahogy én tanultam annak idején. Úgy is tanítom, mert van utánpótlásunk is, van 6 ügyes gyerek, akiket tanít. Megalapítottuk a Forró László modellezőkört, és ennek a keretén belül tanítsuk a gyerekeket. Én tanítom a repülést, és a kolléga Kalas Andor tanítja az építést benn a tanulók házánál. És akkor ezután hát lényegében egy felnőtt programra került sor, az Erdővidéki Fesztiválok kerekasztal beszélgetése, az RMDS partneri szervezésben hoztunk létre. A beszélgetésben az volt, hogy mik azok a fontos dolgok, amik az embert elcsalják egy fesztiválra, egy eseményre, mik azok a lényeges dolgok, amik fontosak egy ilyen eseményen, mikre kéne figyeljünk a közeljövőben, a rendezvények, ugye, hogy zajlódjon, folyamatosan menjen egyik a másik után, párhuzamosan is esetleg, amelyik a másikat pontosan kisgyermekfoglalkozás, felnőtt előadás párhuzamosan mehet, viszont rengeteg olyan kis apróság van, ami protokolláris dolog, ami a higiéniai apróságok, amikre oda kell figyelni, mint előadók érkezésekor, mint elszállásolásakor. Adjon Isten szebbet jobbat nálomnál, nekem pedig csak olyant, mint te voltál. A következő muzsika, amit fogunk játszani, ez Kardaszegi lesz. Hallgassák meg ezt a muzsikát, sok szeretettel.
szervezőcsapat részét a nagyötai fiatalok tették ki, Kolozsvár, Udvarhely, Székelyudvarhely. Hát lényegében ugye hozzájárult a baráti kapcsolatok kialakításában az Országos Dávid Ifjúsági Egylet, és ott olyan barátokra tettünk szert, akik olyan rendezvényeken részt vettek, ilyen-olyan szakkörben, egy rendezvénynek a lebonyolításában ők is játszottak, és nagyon hálásak vagyunk, mert a szervezésben úgy az egyházközség, úgy mint a polgármesteri hivatal, úgy mint a megyei tanács, valamint az erdővidéki vállalkozók, kisebb, nagyobb vállalkozók hozzájárulása mind segít, tudjon megszületni és létrejönni újból ez az esemény. Úgyhogy tényleg nagyon hálásak vagyunk. A csoportunk, a szervező csoportunkban ki kell emeljek két személyt, Baróti Brigittát és Szekeres Ritát, akik a társam a főszervezésben. Nagyon fontos ugye egy ilyen eseményen a média része, a média úgy, mint reklám, hír, napi szinten tartása, az esemény publikálása, és Szekeres Rita pedig az elszámolások, a pályázatok, a könyvelési a dolgok, amikért felel. De ebben nagy segítséget nyújt édesanyám, Fekete Judit, akivel ketten végzik ezt a feladatot. Kedves vendégek, köszönöm szépen, hogy egyrészt Fekete Levente tiszteletes úrnak, hogy meginvitált ide, másrészt meg köszönöm önöknek, hogy befogadtok. Nagy tisztelettel köszöntöm én is Beke Mihály konzul urat, a Csíkszeredai főkonzulátus részéről, aki saját bevallása szerint először jár ebbe a gyönyörű szép 13. századi gyönyörű szépen felújított templomba. Egy előadással készültem önöknek a Vár Fesztiválra, Erdővidék régi térképekre.
Egyrészt azért, mert térképeket gyűjtök és szeretem is a történelmünket, másrészt azért, mert azt tapasztaltam az elmúlt sok-sok évben, hogy Háromszéken belül az erdővidékiek a legbüszkébbek a saját regionális identitásukra. Arra, hogy ők erdővidékiek. És az az igazság, így van, látom sokan mosolyognak, és bólogatnak, és pontosan így van. Így van. Én kéziszéki vagyok, én is büszke kéziszéki vagyok, viszont azt tapasztaltam, hogy szerte itt Székelyföldön az erdővidékiek a legbüszkébbek arra, hogy ők erdővidékiek. És az az igazság, ez ki is fog derülni, hogy van is a miért büszkének lenni, hiszen itt több mint 800 éves írott emlékek bizonyítják azt, hogy itt magyar emberek, székely emberek laknak. Ez azt is jelenti, hogy nyilván korábban is laktak, még az írásos bizonyítékok előtt. Ez nyilván azt is jelenti, hogy minket ide nem a szél hozott a Kárpát-medencébe, vagy ahogy szoktam mondani, nem Rodinába jöttünk, hanem nekünk feladatunk van, és ezt be is bizonyítottuk az elmúlt 1000 év során. Bot Péter kint hagyott rám. Illendő dolog az, sőt szükséges, hogy aki az idegen országokat akarja meglátni, elsőben tudja a saját hazáján. Nagy örömünkre szolgál az, hogy a kisebbek, úgymond a 4-es, 5-es gyermekek is már jelentkeznek előre, hogy ők szeretnének majd szervezők lenni. És ez amúgy egy óriási dolognak tartom, mert akkor azt mondom, hogy van utánpótlás, és hogyha utánpótlás nincsen, akkor semmi nincs, mert hogy azért mi se tudjuk ezt mindig így csinálni. Az az igazság, hogy jól esett, amikor láttam komoly munkás embereket a hétköznapokban, persze millió gond van, látva azt, hogy középkorú emberek kellemesen le vannak szalmabálákra ülve, beszélgetnek, egy-egy borocskát isznak, jó kedvük van, és látjuk azt, hogy tényleg ők most pihennek. Feltérem a nagy érdemű Gazdag Miklós polgári daloskönyvet, szíveskedjen megtartani a 3. Várfesztivál záró koncertjét. Én úgy kezdtem a Várfesztivál megnyitásakor a köszöntést, hogy a Biblia arra tanít bennünket, hogy mindent megpróbáljatok, és ami jó, azt megtartsátok. Hát 2 alkalommal megpróbáltuk, mert a Jóisten azt súgta, hogy ha lesz a kivel, lesz a miből, és lesz a kiknek, akkor érdemes megtartani a Várfesztivált. Én úgy gondolom, mindenütt ezt súgja a Jóisten, amikor népünk érdekében rendezvényeket szervezünk, amikor megszólalnak a harangok, mert a Jóisten hisz bennünk és megszólal, hogy zúgjanak a harangok, mert van akinek, van akikért, és van akikkel. Bimbo